Nem megyünk mindjárt még. Későn kezdted el Ákos. Nézd már, azért meg a háború, de lassul, mi az, hogy Diósgyőr, bazd meg? Az Újpest, az lehet, hogy mi újság, de hiszen Diósgyőr van. Itt Diósgyőr. Itt Diósgyőr. Kaukázis. Itt Afrika. Figyelj, itt a Diósgyőrben indul, akkor Kapuka. Hát ez beszámolt, hogy azért attól, hogy engem beengedtek, akkor nem lesz sok. Az újság írta, hogy Gyurcsán gyűrje ki a faszomat. Azt írta az újság. Hogy Gyurcsán gyűrje ki a faszomat, hogy köznyitottan őket le a közkurva anyját. Minek a szájára? Én kimondom az igazat, ne! Én megmondom Gyurcsánnak, hogy gyűrje ki a faszomat. Gyűrje ki a faszomat. Attól sajnos nem tud mit csinálni. Hát én megmondtam nekik is, akár mennyi biztonságért. A kutyát nem érdekel. Mit érdekel, hogy hányan védik el, a szüvédél? 60 000 forintért. Hát jó van, adjátok be a kótába. Rúgjátok látok! Rúgjátok meg! Kilódtak kukoricába, Fideszes volt vagy izé? MDF-es? Kukorica tolvaj. Akkor neked sok kukoricát van. A kutyát. Ugye, mit csinál?